79. Zsoltár, Ászáfé. Isten, nemzetek jöttek a te örökségedbe, beszennyezték a te szent templomodat, rommá tették Jeruzsálemet. Szolgáid holttestét eledelül adták az égi madaraknak, szentjeid testét a föld vadjainak. Mint a vizet ontották a vérüket Jeruzsálem körül, és nem volt, aki temessen. Gyalázat tárgya lettünk a szomszédainknak, csúfság és nevetség azoknak, akik körülöttünk laknak. Meddig, Uram, végleg haragszol, meggyullad, mint a tűz a te indulatod? Öntsd ki haragodat a nemzetekre, akik nem ismernek téged, és az országokra, amelyek nem hívták segítségül a te nevedet, mert fölfalták Jákobot, és az ő székét elpusztították. Ne emlékezzél atyáink gonoszságaira, siessenek elénk a te irgalmasságaid, mert szegények lettünk nagyon. Segíts meg minket, szabadulásunk Istene, neved dicsőségéért, és szabadíts meg minket, és kegyelmezd meg bűneinknek a te nevedért. Miért mondják a nemzetekben, hol van az ő Istenük? Mutatkozzék meg a nemzetekben szemeink előtt szolgáid kiontott vérének megboszulása. Jusson eléd a megbékjózottak jajszava, a te karod nagysága szerint hagyd életben a halál fiaid. És fizess meg szomszédainknak hétszeresen az ölükbe a gyalázásokért, amelyel káromoltak téged, Uram. Mi pedig, a te néped és a te legelőd juhai, hálát adunk neked mindörökké, nemzedékről nemzedékre hirdetni fogjuk dicséretedet. A 80. Zsoltár, Ászáfé. Aki legelteted Izraelt, figyelmezz, aki mint a juhot vezeted Józsefet. Aki a kerubok fölött trónolsz, ragyogj föl, Efraim, Benjamin és Manasse előtt. Serkensd föl a te hatalmadat, és jöjj, hogy megszabadíts minket. Isten, téríts meg minket, mutasd meg a te arcodat, és mi megszabadulunk. Seregek, Ura Istene, meddig haragszol még néped imádságára? Könnyek kenyerével etettél minket, és az italt bőséges könnyekkel adtad. Ellentmondássá tettél szomszédainknak, és ellenségeink megcsúfoltak minket. Seregek Istene, téríts meg minket, mutasd meg a te arcodat, és megszabadulunk. A szőlőt Egyiptomból telepítetted át, kivetetted a nemzeteket, és elültetted azt. Megtisztítottad a helyet előtte, elültetted gyökereit, és betöltötte a földet. Árnyéka elborította a hegyeket, és vesszői Isten cédrusait. Vesszői elértek egészen a tengerig, és hajtásai a folyamig. Miért romboltad le a sövényét, hogy szüreteljék mind, akik átmennek az úton? Pusztította az erdei vatkan, és a magányos vad lelegelte. Seregek Istene, tér vissza hozzánk, tekints alá a mennyből, és lássad, és látogasd meg ezt a szőlőt. És oltalmazd, amit a te jobbod ültetett, és az ember fiát, akit megszilárdítottál magadnak. Tűzzel égették, és földulták, vesszenek el arcot haragjától. Legyen kezed a te jobb kezed férfia fölött, és az ember fia fölött, akit megszilárdítottál magadnak. És nem távozunk el tőled, eleveníts minket, és segítségül fogjuk hívni a te nevedet. Seregek, Ura Istene, téríts meg minket, mutasd meg a te arcodat, és mi megszabadulunk.
A 81. Zsoltár, Ászáfé. Újjongjatok Istennek, a mi segítőnknek, örvendjetek Jákob Istenének. Kezdjetek zsoltárt, adjatok dobot, vidám psaltériumot citerával együtt. Fújjatok kürtöt újholdkor, a telehold napján, a mi ünnepünkön. Mert parancs ez Izraelben, és ítélet Jákob Istenétől. Bizonyságul adta azt Józsefben, amikor kijött Egyiptom földjéről. Beszédet hallottam, amelyet nem ismertem. Elfordítottam hátát a terhektől, keze visszahúzódott a kosártól. A szorongatásban segítségül hívtál, és megszabadítottalak téged, meghallgattalak téged a vihar homályában, próbára tettelek Meriba vizénél. Halljad, népem, és bizonyságot teszek ellened, Izrael, bárcsak meghallgatnál engem. Ne legyen nálad idegen Isten, és ne imádj idegen Istent, mert én vagyok a te Urad Istened, aki kihoztalak téged Egyiptom földjéről. Nyisd ki a szádat, és betöltöm azt. És nem hallotta meg az én népem a hangomat, és Izrael nem figyelt rám. És elbocsátottam őket szívük keménysége szerint, járjanak a saját találmányaikban. Ha az én népem hallgatott volna rám, ha Izrael az én utaimon járt volna, hamar megaláztam volna ellenségeiket, és kezemet küldtem volna az őket szorongatókra. Az Úr ellenségei hizelegnének neki, és sorsuk örökké való volna, és táplálnám őket a gabona javával, és a sziklából jól lakatnám őket mézzel. A 82. Zsoltár, Ászáfé. Megállt Isten az isteni tanácsban, és Istenek körében mond ítéletet. Meddig ítéltek gonoszan, és veszitek figyelembe a bűnösök arcát? Ítéljetek a szükölködőnek és az árvának, igazoljátok az alázatosat és a szegényt. Ragadjátok ki a szegényt, és a szükölködőt szabadítsátok ki a bűnös kezéből. Nem tudták, nem is értették, sötétben járnak, meginog a föld egész alapja. Én mondtam, Istenek vagytok, és a fölséges fiai minnyájan. Ti pedig, mint az emberek, meg fogtok halni, és mint egy a fejedelmek közül elvesztek. Serkenj föl, Isten, ítéld meg a földet, mert te fogsz örökölni az összes nemzetekben. A 83. Zsoltár, Ászáfé. Isten, ne nyugodjál, ne hallgass, ne maradj tétlen, Isten, mert íme ellenségeid fölzúdultak, és akik gyűlölnek téged, fölemelték a fejüket. Gonosz tanácsot tartottak a te néped ellen, azok ellen gondoltak ki, akiket elrejtettél magadnak. Azt mondták, jöjjetek, és pusztítsuk ki őket a nemzetből, ne is emlegessék többé Izrael nevét. Mert egy lélekkel gondolták ki, szövetséget kötöttek ellened. Az edomiták és az izmaeliták sátrai, Moab és a hagriták, Gebál és Ammon és Amalek, Filisztea, Tírusz lakóival együtt. Asszúr is szövetkezett velük, segítségére lettek Lót fiainak. Tégy velük úgy, mint Midiánnal és Sziszerával, mint Jábinnal a Kíson patakban. Elpusztultak Endornál, olyanná lettek, mint a trágya a föld színén. Tégy a vezéreikkel úgy, mint Orebbel és Zebbel, és Szebachal és Zalumnával, összes vezéreikkel, akik azt mondták, örökséggel vegyük birtokba Isten legelőit. Istenem, tedd őket olyanná, mint a kerék, s mint a pejva a szél előtt, mint a tűz, mely fölégeti az erdőt, és mint a hegyeket elnyelő láng,
úgy üldözd őket a te viharodban, forgószeledben zavard meg őket. Törtsd be arcukat gyalázattal, és keresni fogják a nevedet, Uram. Piruljanak és zavarodjanak meg örökkön örökké, és szégyenüljenek meg és vesszenek el. És tudják meg, hogy Úr a te neved, egyedül te vagy magasságos az egész föld fölött. A 84. zsoltár Korach fiaié. Mély kedvesek a te hajlékaid seregeknek, Ura! Kívánkozik és sóvárog az én lelkem az Úr csarnokaiba. A szívem és a testem újjongott az élő Isten miatt. Mert a veréb házat talált magának, és a gerlice fészket, hová fiókáit helyezze, oltáraidat, seregek Ura, én királyom és én Istenem. Boldogok, akik a te házadban laknak, örökké dicsérnek téged. Boldog a férfi, akinek segítsége tőled való, fölmeneteleket határozott el a szívében. Átvonulva a száraz völgyön forrássá teszik azt, mert áldásokba öltözteti a korai eső. És mennek erősségről erősségre, és meglátják az Istenek Istenét a Sionon. Seregek Ura Istene, hallgass meg imádságomat, vedd füleidbe Jákobnak Istene. Oltalmazónk, Istenünk, tekints le, és nézz a te fölkented arcára. Mert jobb a te csarnokaid van egy nap, mint másút ezer. Inkább választom, hogy a küszöbön legyek Isten házában, mintsem a bűnösök sátraiban lakjam. Mert nap és pajzs az Úristen, kegyelmet és dicsőséget ad az Úr. Nem fosztja meg a javaktól azokat, akik ártatlanságban járnak. Seregek Ura, boldog az az ember, aki benned remél. 17. fejezet. Jobb a száraz falat békességgel, mint áldozati húsokkal teli ház perpatvarral. A bölcs rabszolga fog uralkodni a becstelen fiak fölött, és szétosztja az örökséget a testvérek között. Miként tűzzel próbálják meg kohóban az ezüstöt és az aranyat, úgy próbálja meg az Úr a szíveket. A rossz férfi hallgat a gonosz ajakra, és a hamis engedelmeskedik a hazug nyelvnek. Aki megveti a szegényt, a teremtőjét bántja, és aki örül a másik bajának, nem marad büntetlen. A vének koronája a fiaknak fiai, és a fiak dicsősége az ő atyáik. Ostobához nem illenek a jól elrendezett szavak, sem a fejedelemhez a hazug ajkak. Drága kő a megvesztegető ajándék birtokosának szemében, bárhová fordul, sikerrel cselekszik. Aki elrejti a vétket, barátságokat szerez, aki beszél róla, szétválasztja a szövetségeseket. Több haszna van a feddésnek az okosnál, mint száz ütésnek az oktalannál. A rossz mindig veszekedést keres, de kegyetlen angyalt küldenek ellene. Jobb találkozni kölykeitől megfosztott anyamedvével, mint ostobaságában bízó oktalannal. Aki rosszal fizet a jóért, annak a házából nem távozik a baj. A perpatvar kezdete olyan, mint a víz áradása. Vessél neki gátat, mielőtt elkeseredik a vita. Aki igazolja a bűnöst, és aki elítéli az igazat, mindkettő utálatos az Úrnál.
Mire jó a vételár a balga kezében, a bölcsesség megvételére, mikor nincs hozzá szíve? Mindig szeret az, aki barát, és a testvér a szorongatásra született. Az oktalan ember kezet ad, amikor kezességet vállal a barátjáért. Aki szereti a vétket, szereti a veszekedést. Aki magasra emeli a kaput, betörést készít. Akinek gonosz a szíve, nem boldogul, bajba kerül, akinek nem őszinte a nyelve. Aki ostobát szül, bánatot szül magának, de az apa